Akkor nézzünk bele is. A direkt bónusz úgy kezdődik, hogy minden személyesen beregisztrált partnerünk után megkapjuk a 15%-ot. Amikor 3 partnerünk megvan, akkor kvalifikáltunk egy asszisztensi szintre, és már 3% mélységi bónuszra vagyunk javasoltak. Amikor a második mélységben, a mi 3-unk alatt megvan a 3, akkor még következő szintre léptünk, egy menedzseri szint, és már 5% mélységi bónuszt kapunk. Figyelem, második szintből lévő regisztrálásokból 10%-ot kapunk. Most, ha visszamegyünk egy másodpercre, a direct marketing 15-öt fizet első mélységből, a startup 10-et fizet második mélységből. Úgy kell elképzelni, hogy csak regisztrálásból, vagy regisztrálástól a partner már 25% kifizetésre jogosult. Amikor alattunk lévő partner elérte a mi szintünket, azaz elérte a menedzseri szintet, mi senior menedzseri szintre léptünk, és 7% mélységi bónusz a miénk. Mind a 3 partner lemásolt minket, mi master szintre léptünk, 10% mélységi bónusz a miénk. Ahogy csak alattunk 6 ember kvalifikált menedzseri szintre, mi megkapjuk a 12% mélységi bónuszt és egy senior master szintet. 6 master alattunk, mi executive szintre léptünk, 15% mélységi bónusszal. Itt azért érdekes, ami következni fog, mert itt már felére van osztva a karrier, ugyanis az executive szint eléréséhez 6 darab master kell, de nézzük, hogy fejlődni tovább. 3 ember alattunk elérte az executive szintet, azaz nem 6, hanem 3, mi elértük a alapítói executive szintet, köszönöm, és már ilyenkor 17% mélységi bónuszt kapunk. 6 partner elérte az executive szintet, konzul szint a miénk, 20%. 3 konzul alattunk, alapítói konzul, 22, 6 konzul alattunk, ambaszador, vagy nagykövet, 25% mélységi bónusszal, 3 ambaszador alattunk, alapítói ambaszador, 27% mélységi bónusz, és a cél 6 ambaszador alattunk, chief ambaszador, 30% mélységi bónusz a miénk. Ugye emlékszünk arra, hogy a direkt meg a startup bónusz az 25%, 30% mélységi bónusz az 55%, de mi megegyeztünk abban, hogy 60-at fizetünk. A 1%-ot megkapjuk ezen a matching bónuszban, amiről beszéltünk, egy új technológiai bónusz, kevesebb mint 5 éve létezik, és úgy kell elképzelni egy matching bónusz, hogy 1%-ot megkapunk egy executive szint elérésétől, 5 mélységből alattunk minden partnerünk jövedelméből. Azaz, a cég érdekelté tesz minket, hogy a partnereink jó keressenek, ne csak mink. Vezető támogatási bónusz miért érdekes? Ugye biztos vannak partnerek, akik már dolgoztak klasszikus networkbe, vagy klasszikus multilevelbe, és természetesen emlékeztek arra, amikor alattunk egy partner eléri a mi szintünket. Ugye mi örülünk ennek nagyon, de ekkor defektes a klasszikus marketing, mert a partner nem csak a mi szintünket érte el, hanem a mi százalékunkat is. Ezért a partnerünk után nem kapunk százalék különbözetet. Azaz nem kapunk pénzt. Most a Kairos azt mondja, hogy egy executive szint elérésétől, amikor alattunk egy partner eléri a mi szintünket, akkor megkapjuk ennek a partnernek 5 mélységéből, a forgalmából 1%-ot. Amikor mi konzul szintre léptünk, akkor nem 1-et, hanem 2-t fogunk megkapni. Generációs bónusz, szerintem 1-2 év múlva ez a generációs bónusz egy óriási találmánynal fog bírni minden partnerünknél, mert általában úgy vettük észre, hogy ez most marketing rendszertől függetlenül általában mindig van 2 vonal, akik jobban vagy gyorsabbak, mint amelyik mi vagyunk. Ők elérik a mi szintünket, sőt, túlhaladják a szintünket, és nagyobb forgalommal bírnak. Na most a klasszikus network marketing természetesen ilyenkor nem fizet. A Kairos azt mondja, hogy mi kifizetünk, figyelem,
Ennek a két vonalnak az összjövedelméből, nem 5 mélység, összjövedelméből 1%-ot, ha ennek a két bihajvonalnak a 100% forgalma nem több, mint a mi forgalmunknak a 70%-a. Magyarul 30%-ot mellé kell tenni. És egy nagyon kellemes Whirlpool bónusz, negyedéves teljes forgalomnak az 1%-a, 4 havonta egyszer, a mi szemináriumunkon ajándék formájában lesz megosztva a partnerek között. Na most miért fontos ez? Április 24-én Antáliában lesz a következő nagy szeminárium. Remélem mindenki tudta olvasni az e-mailjén, hogy van lehetőség arra is, hogy ingyen eljussunk Antáliába. Erre összesen minden partnernek 4 darab nagy csomagot kell regisztrálnia maga alatt, de ezt úgy kell, hogy előlegbe lekéri, vagy kifizeti a cégnek ezt a 4 csomagot, és tovább átutalja ezeket az összegeket, hogy a partnerek tudjanak regisztrálni. 4 csomag megvásárlásából mi megkapjuk azt, hogy ingyenesen tudunk Törökországba részt venni. Elnézést kérek, 25-től, nem 24-től. Termékértékesítési jutalékbónusz. Miért fontos ez? Most képzeljünk el egy ilyen szituációt, ahol találkozunk egy emberrel, vagy egy partnerrel, akinek mondjuk cége van, vagy cégtulajdonos, vagy igazgató, és azt mondja nekünk az illető, hogy ő most nem szeretne céghez regisztrálni, de neki egy céges megoldásra szüksége van. Tessék parancsolni, rendeld a terméket Kairosztól, a Kairos fogja lebonyolítani az összes technikus dolgot, mi meg szépen kapjuk a mélységi bónuszunkat. Második példa, mondjuk nem cégtulajdonos, hanem egy magánszemély, aki azt mondja, hogy hát Otokám, nem szeretnék regisztrálni a céghez, de nekem kéne egy Kairos telefon. Jó, parancsolj, itt meg tudod venni, nem is kell, hogy regisztrált tag legyél, de mi megkapjuk szépen a mélységi jutalékbónuszunkat. Azaz termékforgalomnak a 3-tól 30%-át. Na most miért fontos ez a táblázat? Nagyon, hogy is mondjam, tetszik nekem az, hogy most a partnerek, akik elérték már lassan-lassan ezeket a szinteket, mondják, hogy Otokár, hát megmondom őszintén, nem hittem, amikor először láttam ezt a táblázatot, de most látom, hogy sőt, túl is tudom haladni. Ezért úgy kell nézni ezt a táblázatot, hogy ez egy matematikus, statisztikai összegekről van szó, amik úgy lettek kiszámolva, hogy 100% regisztrálásokból, ami alattatok lesz, mondjuk 33% kis csomag, 33% középső csomag, és 33% nagy csomag. Na most annak a profi üzletépítőnek, aki mondjuk több vagy 100% nagy csomagot tud eladni, vagy árusítani, annak 3-szorosra kell szorozni ezeket az összegeket. De most álljunk meg egy szempillantásra egy asszisztensi szinten, egy executive szinten és egy chief ambassador szinten. Az asszisztensi szint miért érdekes? Mert emlékeztek, 3 partner elindul alattunk, már elértük ezt a szint, és segítjük a partnereink a munkájukba, és elérjük a havi $750. Na most nem tudom, hogy nem látok bele senki zsebébe, de tudom azt, hogy $750 az nagyon szép jutalék Kelet-Európában, még Középső Európában is. Egy executive szint, természetesen ott már egy csoporttal rendelkezünk, egy 6 fős csoport, magyarul 6 master van alattunk, és képzeljünk el egy $18,000 per hó fizetést. Na most miért érdekes ez az összeg? Először is, mert nagyon konkrétan el lehet érni, másodszor pedig $18,000 az már egy nagyon rendes összeg havonta. Chief Ambassador, miért mutatom? Azért, mert egy Chief Ambassador, ha kitűző lesz az akkóján, és fogjátok látni, hogy Chief Ambassador van kiírva ott, tudjátok, hogy ő nem keresett kevesebb, mint $4,430 millió. Miért fontos ez? Ma a világban nincs marketing, amelyik tud fizetni több mint $1,5 millió. Ezért fontos számomra, én mindig a nagy számokat nézem. Lehet, hogy valaki azt nézi, hogy hogy érjem el egy menedzseri szinten. Ne azt nézzük.
Azt nézzük, hogy ha én erre az üzletágra szánok 5 évig, vagy 5 évet, akkor mi vár rám ott? Vagy egy 3 évet. Hova megyek? Mi a célom? Egy cél nem lehet $6,000 5 év alatt. Egy cél nem lehet $18,000, pedig az is nagyon szép jövedelem, de nem vagyok hajlandó 5 évig dolgozni azért, hogy $18,000 keresek. Ha együtt éreztek velem, akkor ez a Ship Ambassador-i szint. Hogy kapjuk meg a kifizetésünket? Most erről szeretnék is egy gondolatra megállni. Ugye megkaptuk tavaly, múlt hónapban azt az információt a cégtől, hogy a Z-Payments megkérte a céget, hogy azért, hogy 100%-ra tudja biztosítani a partnerek fizetésüket, azért minden összeg, ami a webirodánkból 25-ig át van utalva az Z-Payments-re, az minden hónap 1 meg 5-ek között megkapjuk az Z-Payments-es kártyára díjtalanul. Na most, aki nem szeretne e-payments kártyát nyitni, neki nagyon tetszik a saját kártyája, arra is van lehetőség, bármilyen kártyát is használ, arra is ki tudja vezetni a pénzét, de természetesen ez már drágább lesz, mint egy e-payments-es kártyára. Az e-payments-re azt kell tudni, hogy egy brit bankról van szó, amelyik magában több bankot tartalmaz. Vannak közöttük olyanok is, akik több mint 200 meg 220 évesek. Hogyan látod a jövőt velünk? Én mindig azt mondom, hogy 3 választásra kell legyen egy embernek, azért meg is adtuk mind a 3-at. Az első, szeretném használni a Kairos egyedi termékeit, tetszenek, de pénzre nincs szükségem, mert nekem aranybányáim vannak. Természetesen van ilyen lehetőség is, vagy pedig én szeretnék másoknak is ajánlani a cég szolgáltatásait, és ezzel egy picit több pénzt keresni, mint a munkahelyemen, de maradni szeretnék a munkahelyemen, mert én szeretek 60 000 forintért havonta dolgozni. Ilyen lehetőség is van, parancsoljon, vagy pedig országokon áthidaló üzletet akarok építeni, ami által megváltozik az életem. És ami példákkal kezdtem a mai részemet, a webconf részét, igenis, ma már állíthatjuk azt, hogy mi életeket tudunk változtatni. Nagyon szívesen várok mindenkit egy ilyen döntéssel. Csatlakozz az első Kairos partnerek közé. Hogyan segít a cég arra, hogy elérd a karriered maximális szintjét? Először is egyedi és piacképes termékekkel, természetesen elképesztő kompenzációs tervvel, amit már láttatok, teljes struktúrált legfrissebb eredményeiről való tájékoztatásával, prezentációkkal, videó és hanganyagokkal. Természetesen semmi se tudnánk elérni egy 100%-osan működő, kulcsra kész rendszer nélkül, oktatási rendszer nélkül. Ezért természetesen ezt is megkapjuk a cégtől. Az oktatási rendszer nem Kairosnak, Kairos Akadéminak nevezhető, üzemkész rendszerről van szó, vezetők csapatának támogatása, prezentációk, webkonferenciák, aptovebinárok, tréningek, teljes körű információs támogatás, és természetesen coaching és tervezés. És ahogy általában szeretek búcsúzni, mi megtanultunk nem követni a trendeket, mi megtanultunk, hogyan kell létrehozni őket. Úgyhogy ezzel búcsúzom akkor, hogy ez a hét tele lesz meglepetésekkel. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok ma, és nagyon remélem, hogy hasznosak tudunk lenni a következő héten is, és sokkal többen tudunk is itt lenni a webkonferencián. Nagyon szép estét kívánok nektek, a legjobbakat, sziasztok! Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio
Audio Jungle.